Üdvözlök mindenkit, ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezetőpartnere, és társam a Krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Generációkról, veszélyekről, lehetőségekről nem egyszer beszéltünk már, de a legfiatalabbakról, a gyermekeinkről azt hiszem még soha. Aki ebben ma segít bennünket, mai vendégünk, Frici, Fülöp és a hackerek helyett Solymos Ákos, aki mindezt megírta, és egyébként civilben a Tigra kiberbiztonsági szakértője. Köszöntünk a Digit Podcast stúdiójában. Szervusztok, és köszöntöm a nézőket, hallgatókat. Köszi, hogy eljöttél. Bemelegítő kérdésnek kezdeném a húsvéti tojással, azaz a Frici, Fülöp és a hackerek, ami egy mesekönyv a kiberbűnözésről. Egy lehetőség arra, hogy felkészítsük a kisgyermekeinket is arra, hogy mire kell majd figyelniük, ha használnak képernyős dolgokat. Na most, Ákos, te mi voltál előbb, meseíró vagy szakértő? Szakértő voltam igazándiból. Ez a könyv azért született, mert amikor az én gyerekeim akkorák voltak, hogy már így lehetett nekik valamilyen informatikai eszközt adni, meg internetet, akkor néztem körül a könyvpiacon, hogy milyen gyerekkönyv van, amit így erre a témáról oda lehet adni a gyerekeknek, és hát nem volt. És nekem tanító az egyik végzettségem, úgyhogy innentől kezdve feljogosítva éreztem magamat arra, hogy akkor akár egy ilyen sztorit is leírjak, vagy akár többet is, és hát így született meg egy pár év írogatással a Frici, Fülöp és a hackerek. Elsősorban a gyerekeimnek az okosítására, másrészt meg pedig úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy megtanulja az ember, hogy hogyan kell könyvet kiadni, mert hogy egy magánkiadásban lett kiadva annak idején. Ez egy szép utazás volt, úgyhogy ez is egy hasznos dolog volt, és hát igazándiból azóta se született nagyjából ilyen könyv a magyar, se a kiberbiztonságban, se a gyerekirodalomban, ami ilyen stílusban gyerekeknek, meg szülőknek ilyen novella jelleggel kiberbiztonsági témákat mutatott volna be, és hát így a történeteken keresztül útmutatót is adott. És hányadik kiadás? Most a második kiadás jelent meg tavaly, egyébként 19-ben jelent meg az első kiadás, ami egy szomorú dolog, hogy a történeteken nem nagyon kell átírni dolgokat, tehát csak maximum hogy a programokat, meg egyéb ilyen aktualitás dolgot, és a második kiadáshoz maguk ahogy te is fogalmaztad, a kiberbűnözés, meg maga a kiberbiztonsági témák, amik megjelennek, adathalászat, bankkártyás csalások, internetes zaklatás, egyebek, ezek sajnos ugyanúgy aktuálisak, sőt azóta bővült így a paletta, úgyhogy most még több mindent lehetne írni erről. És egyébként a könyvhéten is kapható lesz, sőt, dedikálás is várható. Igen, lesz hamarosan az ünnepi könyvhét, és ott is azt hiszem vasárnapi napon, az utolsó nap kint leszek én is. Még nem tudom pontosan hány órakor, de ezt meg lehet majd nézni. A könyvet sokan értékelték online, és én ezt egy kicsit böngészgettem, és az egyik értékelésben a következőt olvastam, idézem. A történetek változatosak, szerencsére nincsenek elidealizálva, és sokszor komoly megoldásokkal kecsegtet olvasójának. Mik ezek a történetek? Hogyan választottad ki hozzá a problémákat, amik sajnos 19 óta aktuálisak, illetve milyen megoldás az, ami működhet mondjuk 10 éves korban, most kerekítek. Zárójel, azt legalábbis itt az elején nem nyitnám ki, hogy hány éves korban is kéne okos telefonhoz juttatni, vagy szabad internet használathoz engedni a gyerekeket, ez egy külön beszélgetés, de maradnék most még egy picit ennél a könyv mögötti tudásról. Hát ugye 2000 óta foglalkozom kiberbiztonsággal, voltam 10 évig pénzintézeti szektorban információbiztonsági vezető, pont abban az érában, amikor elkezdődtek Magyarországon is az adathalászatok, illetve maga az egész internet használat, meg az internetes pénzügyi világ az kimerészkedett az internetre, gondolok itt a netbank használatra, a kártyás használatnak a felfutására, egyebekre, és ugye ezzel együtt jöttek a különböző csalások is. És ez egy érdekes együttállás volt, hogy a gyerekek is, sajnos ez most is egyébként tendencia, hogy egyre kisebb korba kezdenek el mind informatikai eszközökhöz hozzáférni, mind az internethez, meg úgy általában képernyőkhöz hozzáférni, és hát azt vettem észre
beszélgetve akár a saját gyerekeimmel, meg osztálytársakkal, meg egyebekkel, hogy ezek a témák igazándiból őket is érintik. Tehát a mai napig ugyanúgy ott vannak az adathalászatok a különböző játékplatformokon, deepfake-ről mondjuk ebben a könyvben még nincs szó, mert ez akkor nem volt, de mondjuk kicsit a szülőkre is gondolva, ez a bankkártyás csalás téma, ez szintén akkor is már eléggé erősen ment. Egy ilyen kis könnyedebb témának gondoltam a húsvéti tojásokat, beleírni informatikai húsvéti tojásokat, amik szintén egyébként az informatikai fejlesztések kezdetétől megjelentek a programokba, kezdve akár a Excelbe implementált repülőgép szimulátorig, erre még a régebbi emberkék emlékezhetnek. Szóval igazándiból sok téma volt. Az volt egy izgalmas utazás, hogy ezt egy olyan környezetbe tudjam bemutatni, hogy ezt egyébként gyerekek élik meg a szüleikkel, tanáraikkal. Itt volt egy kis kritikai él a szülők meg a pedagógusoknak a hozzáértésével kapcsolatban. Akkoriban elég sokat jártam iskolákba, meg egyéb helyekre ilyen önkéntesként előadni, és láttam, hogy mennyire nincsenek képbe sajnos a felnőttek, és most ezt így összességében merem kijelenteni, sem az internetes biztonsági alapvetésekkel, sem azzal, hogy a gyerekeik mi mindent csinálnak, és hát ezek a történetek, ezek erről szólnak, hogy ezt hogyan élik meg együtt. Van egy segítő, Csuka bácsi, aki egyébként nem én vagyok, ketten már kitalálták, hogy kiről mintáztam, de most ezt nem mondom meg bővebben, legyen továbbra is egy kicsit rejtélyes, de az a lényeg, hogy ő hozzáfordulnak sokszor a gyerekek, és hát ő próbálja meg elmagyarázni ezeket a problémákat. Arra felhívták a figyelmemet az ilyen próbaolvasásoknál, hogy ne akarjak tankönyvet írni, tehát egy csomó minden ki is lett húzva belőle, és talán erre is utalta az író vagy a hozzászóló, hogy mégis azért marad benne egyfajta ilyen tanító szándék, meg megoldási javaslat, de ez mégis olyan formában van becsomagolva, hogy ez nem ilyen nagyon didaktikus. Ugorjunk át egy picit a számok oldalára. Elég sok statisztika van már erről a témakörről, mert hogy ez ilyen hatósági feladat, és az NMHH gyűjti az adatokat. Na most, amit olvastam, hogy hát utoljára 1,5 éve volt ilyen átfogóbb felmérés, akkor a 7-8 évesek közel harmadának már ugye volt saját telefonja, 14 éves korára gyakorlatilag mindenkinek, és akkor ehhez képest ott van ez a bizonyos cyberbullying, nem tudom, ennek van jó fordítása, vagy nincs magyarul. Internetes zaklatás. És az online bántalmazás vagy internetes zaklatás drasztikus méretű itthon is, mint egyébként bárhol a világban. A gyerekeinknek több mint a 2/3 találkozott már életében ezzel, sőt 1/3 személyesen is érte valamilyen típusú online bántalmazás. Az elmúlt 1 évben, nem valaha. Ez volt ugye 1,5 év, hát lehet, hogy változott, ezt nem tudom, te talán jobban tudod a friss információkat, és minden 4. eset, tehát hogy 4-ből 1 hónapokig történik, zajlik. Ez engem is sokkolt egyébként. Kinek mi a feladata, amikor arról beszélünk, hogy megelőzés, illetve arról beszélünk, hogy kezelés vagy segítség egy ilyen szituációban, és egyébként ti, mint Tigra ZRT, most a szakmai vagy szakértői oldaladat nézve, hogyan tudtok ebben bármit is tenni? Az egyik, egyrészt ezt kevesen tudják a Tigráról, de rengeteget jótékonykodik maga a cég is, meg a tulajdonosunk is. Ez alatt azt értem, hogy hátrányos helyzetű gyerekeket, iskolákat, bármilyen különböző nemzetiségű, meg vallási felekezet alapú iskolákat is ösztöndíjprogramokkal támogat egyebek, tehát egyrészt próbálja azt a tudást vagy lehetőséget megteremteni, hogy akár szegényebb sorsú gyerekek vagy hátrányos helyzetűek is a tudás felé el tudjanak lépni, és ez egy nagyon fontos kulcs ebbe az egész történetben, mert itt főleg a szülőknek például egy elég nagy luktátong a tudásbázisán, ami miatt nem is tudnak kapcsolódni a gyerekeikhez, és innentől kezdve nagyon sokszor lemaradnak azokról a jelekről, eseményekről, ami pont egy ilyen internetes zaklatás vagy bullyingnak a jelei lehetnének, amivel akár megelőzni lehetne, akár ott helybe kezelni ezeket a dolgokat. Egyébként mellesleg a Tigra fejleszti, azt hiszem, a gyerekvédelmi rendszert is így állami szinten, tehát ott is van érintettség, hogyha valaki már bekerül ebbe, vagy valamilyen konkrét segítségre szorul, akkor ebbe a rendszerbe kezelik őt, és próbálják végigkísérni az egész életutat odáig,
ő kikerül majd az életbe. Ez egy úgynevezett whistleblowing rendszer, tehát hogy magyarul ez egy bejelentés alapú történet, nem? Az egy másik történet, nem? Ez az állami nyilvántartó rendszer. Ilyen bejelentése van Magyarországon 2 szervezetnek, az NMHH-nak, az Internet Hotline, illetve a Nemzetközi Gyerekmentő Szolgálatnak, akiknek szintén egy erős tevékenysége az internet biztonsági tudatosítás, szintén gyerekeknek, szülőknek, pedagógusoknak, egyéb szereplőknek. Nekik van 2 felület, ami egyébként egy csatornába megy be a végén, de itt van lehetőség, és ezt szeretném kiemelni, hogy külön gyerekeknek van felület fejlesztve, ahol ezeket akár internetes zaklatás, vagy bármi egyéb interneten ért sérelem bejelenthető. Ezután ott emberek ezt megcsócsálják, megnézik, és ha kell, akkor akár a rendőrséget értesítik, vagy tudnak lépni a különböző szolgáltatók felé. Tavaly óta, vagy nem 24 óta ez a rendszer kapott egy olyan kiemelt nemzetközi státuszt, amivel most már nemzetközi szinten is tudnak nagyon gyorsan például tartalmakat eltávolítatni, illetve fellépni egyéb ilyen nemzetközibb visszaélések ellen, úgyhogy szerintem ez egy elég fontos és hasznos dolog, úgyhogy ezt érdemes megjegyezni. NMHH Internet Hotline, vagy a gyermekmentők.hu, saferinternet.hu, illetve az InHope nevű nemzetközi hálózatnak a része ez. Beszéltünk a Tigráról, beszéltünk a NMHH-ról és gyermekmentőről. Nem beszéltünk még az iskolákról, illetve az iskolákat felügyelő szervekről. Nekik mi a feladatuk ezen a téren? Nekem egy nagy szívfájdalmam az, hogy se a pedagógus képzésbe, se úgy lefelé csorgatva ez a téma, úgy általában, hogy információvédelem nincsen még jelen pillanatban ilyen módon megfelelő szinten kezelve. 1-2 órányi lehetőséget kapnak a pedagógusok arra, hogy ezekkel a dolgokkal foglalkozzanak. Ez bízom benne, hogy a jövőben változni fog. És hát sajnos a szülőknek egyébként is csak a saját erőforrásból való tudásbeszerzés jutott, de mondom, a pedagógus képzésben sincsen ez meg, és ráadásul most már maga az eszközhasználat, az internet hozzáférés az óvodáskorba is egyre erőteljesebben megjelent. Most pont hallottam egy ilyen statisztikát, hogy már a 1,5 éves gyerekek is átlagban ilyen 80 percet képernyő előtt töltenek, ami persze nem feltétlenül internet, hanem bármi egyéb képernyő, de erről külön lehetne nagyon sokat beszélni, hogy ez mennyire káros, és itt egy érdekes dolog, a szolgáltatók, technológiai cégeknek a felelősségére is fölhívnám a figyelmet. Most is fut az interneten egy kampány, nem mondom meg, hogy melyik cég, de egy ilyen 5-6 éves korú gyerek meggörnyedt háttal egy tablet előtt nyomogat valamit, és közben azt hirdetik, hogy ez mennyire jó, és hogy mennyire jó, hogy a gyerek digitalizálódik, meg minden, és én ezt így nem gondolom, sok szempontból nem tartom nagyon jó ötletnek. Zoli, mit gondolsz te erről? Hát ugye Ákossal írtunk egy közös cikket erről, és ugye pont azt fejtegettük, hogy hol van az a pont, és milyen hátránnyal bír az, hogyha nagyon fiatal korban adunk a gyereknek bármilyen képernyőidőt. Az a probléma, hogy mire általános iskolába megy, addigra a kognitív képességei olyan szinten romlanak le, hogy gyakorlatilag nem általános iskolába való a gyerek. És ez nem behozható. Tehát nem az van, hogy és majd fejlesztjük, hanem technikailag egy károsodással érkezik, amiben a tanítók, ahogy Ákos elmondta, nincsenek kiképezve arra, hogy mit kell csinálni. És gazdasági informatikán találkoztam vele, ahol egy nagyjából 6 mondatos jogi értelmezést kellett megérteni, ahol tanítottam olvasni a gyermeket szövegértelmezéssel. Amúgy egyetemista volt. Értsük jól, egyetemista szövegértelmezéssel, és az volt a kérdésem, mert ugyanezen az egyetemen voltak tanítóképzősök is, akik szintén ugye IT-s képzésen vettek részt, és az volt a kérdés, hogy ha tudják, hogy ez van, akkor miért nem avatkoznak be? És azt mondták, hogy a szülőkben is van egy ellenállás. Tehát a szülők sem engedik meg, hogy ne mobiltelefonhoz legyenek kötve, mert a mobiltelefon egyben biztonsági funkció is, digitális póráz. Igen, és ami tényleg probléma, hogy
ahogy Zoli is említette, hogy nem fejlődnek ki olyan kognitív képességek, amik egyébként maga a mozgáshiány is például ilyen, hogy a nagyon pici korban a mozgástól aktiválódnak idegpályák, amik később majd felelni fognak azért, hogy a gyerek tudjon olvasni, írni, számolni. Ha ezek egy képernyőnézésbe tolódnak be, akkor ezek nem fognak egyszerűen kifejlődni, és hogy Zoli is mondta, ez egy nem visszatérő alkalom. Tehát ez, amit becsuknánk egy ablakot, és akkor az kész, azt nem tudjuk kinyitni később, mint ahogy egy csomó mindent egyébként újra tud tanulni az ember, de gyerekkorban ezeket a dolgokat elhalasztani, az egy óriási nagy vétség, és sajnos erre nem jönnek időbe rá a szülők. Csak azon csodálkozik, hogy mi az, hogy az ő gyereke nem tud rendesen beszélni, fogalmazni, vagy az, hogy már óvodáskorban is tényleg ezek sajnos előjönnek, hogy nem értik a gyerekek a felolvasott mesét, és nem tudnak válaszolni a kérdésekre, az egyszerű kérdésekre sem, mert nincsen szókincsük, mert általában nem olvasnak nekik a szülők, és ugye itt jönnek vagy nem is beszélgetnek velük. A képzelet hiánya is probléma, tehát ő nem tudja elképzelni. És egyre többször van az, hogy ez a digitális eszközfüggés, ez azt is jelenti, hogy mondjuk föl kéne nézni egy utcanévtáblára, ugye? Tehát egy egyszerű dolgot fogok mondani, utcanévtábla. És az utcanévtábla értelmezése, hogy van egy szám, attól megy egy nyíl valamilyen irányba, és van egy másik szám, azt a mi korosztályunk azt pontosan tudja, hogy ez azért van, mert abban az utcában, azon az oldalon apáros, apáratlan, és a házszám kezdő és a házszám záró intervallumát határozza meg. De ezt nem tudja elképzelni. Tehát zavarba esik, pánikba jön, agresszív, és egyre több az a típusú agresszív gyermek, aki, mivel képernyő idő előtt töltötte egy csomó időt, és már van visszamaradás, ezért a visszamaradást agresszivitással próbálja meg leküzdeni. Hiszen ezt látja. És most elnézést kérek, de az elmúlt nagyjából egy év összes tévé reklámja arról beszélt, hogy mindent úgy kell megoldanod agresszíven. Hát ez meg a másik, hogy egyébként ha internetes tartalmakat nézünk, hogy akkor azok milyen tartalmak, tehát nem csak az idő számít, hanem ugye kvázi a minősége, és ebbe a közösségi média szolgáltatások, akár itt TikTok, Instagram, egyebek, azok nem segítenek, meg ez maga az algoritmus alapú tartalom kínálás, rengeteg nem a gyerekeknek való content érhető el, és akkor ebben megint belejön, hogy amikor kérdezem a gyereket, hogy tudtál mégis mondjuk 8 évesen Facebook vagy TikTok fiókot nyitni, akkor kacagban mondja, hogy hát anyukám segített kijátszani a regisztrációt. És akkor hát mondom, de jó, nagyon vicces. Ákosnak volt egy előadása, és én nagyon élveztem azt az előadást tavaly. Talán. Volt egy pár, nem tudom, melyikre gondolsz. Üzleti reggeli volt. Igen. Ahol utána kiderült, hogy összeérünk, mert nekem volt egy TDK-s hallgatóm, aki ezzel foglalkozott, úgyhogy az előadásról kértem engedélyt, hogy hadd küldjek még kutatási anyagot Ákostól, és egyébként TDK nyertes lett. És hogy ebben az is kimutatható volt, hogy oké, hogy technikailag a regisztrációnak korhatárhoz van kötve, de a 18 éves regisztráltak nagy százaléka valójában 13 éves. És ugye ezt nem tudjuk feldolgozni egy jó statisztikával, hogy tessék már nekem megmondani, hogy ha valójában 18 éves a korhatár, 13 éves korában regisztrál, milyen visszamaradó hatás, ami pszichológiai, ami sok hatás. Most mondok egy példát, ez a mai nap. Ugye eléggé szigorú szűrőkkel dolgozom, nagyjából a humorfaktort próbálom meg az utazás az, amit én beállítok magamnak, hogy azt szeretném. De amikor élőadásban látom a fegyveres, utcán rohangáló embert, azt ugyanúgy biztos, hogy be fogja dobni valamilyen úton, módon, valamilyen algoritmus egy gyereknek is, aki 13 éves. Mit fog látni, hogy egy ember egy géppisztollyal az utcán rohangál? Ezt föl tudja dolgozni vajon? Föl tudja dolgozni, hogy amit lát, az ténylegesen egy valódi élet elleni cselekmény. Ez mit jelent? Biztos, hogy nem fogja tudni. És mindezek mellett van a FOMO érzés, amitől lemaradtam valamiről, és elkezd hasonló tartalmakat keresni, és az algoritmus sem hülye. Tehát onnantól fogva, mivel 3 másodpercnél tovább nézte, ezért azokat fogja a következőkben feldobni, és erre nincs megfelelő tartalomszűrő.
És igen, visszatérek arra, amit az Ákos mondott, és meg is erősítem, hogy a szolgáltatóknak akkora felelőssége van ebben, és elképesztő, hogy például az otthoni rúterek, tehát amikor bemegyünk akármilyen gazdaságosba venni egy rútert, vagy kihozza nekünk a szolgáltató a rútert, az admin felületen technikailag nem tudok különbséget tenni a felhasználó nevek és jelszavak között a rúter hozzáférésében, amivel tudnám szabályozni az időt. Az OpenDNS viszont be van egy csomó routerbe téve, de ahhoz meg már olyan, tehát azért egy egységsugarú usernek ezt odaadod, hogy akkor nem mi a fogja cél? tudni. Tehát, hogy mire jó az OpenDNS, mit szeretnénk megoldani? Hát ugye az arra jó, hogy bizonyos IP című vagy MAC adresszű eszközt, mondjuk a gyereknek az eszközt, hogy ez fölcsatlakozik az otthoni hálózatra, akkor azt elirányítja egy olyan szerver felé, ahol én már előre tudok definiálni kategóriákat, szűrőket, ahogy te is említetted, és akkor a gyerek csak azokat a tartalmakat fogja tudni látni, amiket ott beállítottam. Ennek egy problémája van, hogy most már mindenhol van mobil internet, meg a szomszéd gyereknek meg nincsen ilyen szűrő. Hát igen, meg ha mondjuk engedélyezed a YouTube-ot, és azon megjelennek az olyan típusú tartalmak, amit az Zoli az előbb említett, akkor az nehéz. Igen. Illetve ezen a elmúlt háborús időszak sem segített, mert ott külön, amikor indult sajnos, akkor külön például egy ilyen Wartok nevű fogalom képződött, ahol ugye magukat a lakosságot kérték, hogy telefonos applikációval, meg videófelvételek alapján azonosítsanak akár háborús cselekményeket, vagy támadókat, vagy ilyesmiket, és ezek ki is kerültek a közösségi média felületekre, tehát ott élőben sem is lehetett látni, meg nem élőben, hogy ott embereket lebombáznak, meg egyebek, amik szintén nem gondolom, hogy gyerekeknek való, sőt, ezzel ugye pszichológiailag azt érik el, hogy immunissá válnak az erőszakra, igen. És innentől kezdve meg egy nagyon rossz irányba indul ez az egész. És akkor el is értünk a szülők felelősségéhez, és itt egy picit tágítanám a kört, mert ha hiszek, hanem én is 3 gyerekes apukaként, az elég sokat beszélgettem már erről otthon is, családi körben, illetve iskolai körökben, és azt tapasztalom, hogy valahogy mindenki azt a képet mutatja magáról, lehet, hogy nem gondolja, de úgy tűnik, mintha úgy gondolná, hogy ő ugyan kivétel. Tehát ő, mint szülő, ő nem ilyen, ő jól meggondolja, hogy mikor ad készüléket, és milyen készüléket, és mit néz, és együtt nézi a gyerekével, és nem engedi, és nem tudom. És ezzel úgy gondolja, hogy ő kész is van, ezzel nincs több dolga. Miközben lehet, hogy ő meg még 3 másik szülő ilyen az osztályban, az összes többi esetleg nem teljesen ilyen, vagy nagyon nem ilyen, és ugyanazokkal a gyerekekkel tölte a fél életét az ő gyermeke is. Tehát, hogy esetleg ki kéne szerintem lépni ebből a biztonságos burokból, hogy én nem ilyen vagyok, és megszólítani azt, aki meg ilyen, hogy beszélgessünk már arról, hogy te tudod-e, hogy mi történik a gyereket fejében éppen, 1,5 évessel, 5 évessel, 10 évessel, 16 évessel, mert szerintem sem tudják. Visszatérve még egy picit az adatokhoz, a 13-16 évesekről is vannak számok az NMHH oldalán, és egyértelműen uniós átlag feletti, tehát hogy Európán belül sem állunk annyira jól, mind a képernyőidő, mind a közösségi média használat, ami mi 13-16 éves gyerekeink körében. És akkor én elhoztam kinyomtatva az NMHH által végzett kutatásban a szófelhőt, hogy a gyerekek saját maguk ebben a korosztályban milyen kockázatokat sorolnak. És akkor itt jó nagy betűkkel látszik az online bántalmazás, de ott van, hogy fiókfeltörés, ott van, hogy adatlopás, ott van az zaklatás, picit kisebb betűkkel ott vannak, hogy vírusok, felnőtt tartalmak, kamu profil, tehát hogy azért így elsőre úgy tűnik, minthogyha már erre és nem tudom, hogy ennek örülni kéne, vagy sírjunk egy picit, de hogy ebbe a korosztályban már ez tudott, hogy ez így megy, hogy az internet az ilyen, hogy ezzel van gond, vagy ennyi kockázat van vele. És akkor a különböző adatvédelmi beállításokat itt-ott alkalmazzák, tehát hogyha mondjuk így végignéztem a statisztikai, fele, 2/3 valamit alkalmaz ebből, de mondjuk minden 7. az meg egyáltalán semmit nem használ adatvédelmi beállításból. És én leszeretném még egy picit választani azt a kérdést, hogy ott vannak a tanáraink, ott vannak az iskoláink pszichológusai, és így tovább. Nincsenek egyrészt felkészítve, de hogyha jól értem, feladatuk sincs abban, hogy oktassák egy picit ezeket a kockázat elleni védekezési lehetőségeket. Ha most a pozitívot szeretnénk kiemelni, ha én egy olyan szülő vagyok, aki ezt szeretném megtanítani a gyerekemnek, akkor
azon kívül, hogy elolvastatom vele a fricis könyvet, még mit tudok tenni? Még mielőtt válaszolsz, Okay. mert tudom, hogy nagyon fontos az a része a válasznak, de hogy előtte még egy kicsit szeretném azt a részét, amit a szülő mint nyomás megkap. Barát, beszélgetünk, nem laknak messze az iskolától, indokolatlanul fölösleges egy telefont azért tartani, hogy valaki tamagocsiként nyomon kövesse az iskoláig a gyermeket. Aki nem tudja, mi az a Tamagocsi, nézzen utána. Így van, tehát, hogy ehhez fel kell nőni ehhez az adáshoz, hogy ilyeneket értsük. A tanár telefonál a szülőknek, hogy mi az, hogy nincs mobiltelefon. A szülői munkaközösségből érkezett bejelentés, hogy ez aggasztó. És hát mondta a apuka, hogy kinézel az ablakon, integetek, ennyire közel lakunk. Ezen a távon nem kell. 2, a gyerek pontosan tudja, egy szájsebészről beszélünk, pontosan tudja, hogy ha felszáll a házuk előtt a buszra, bemegy a legközelebbi városba, leszáll a buszról, 2 darab zebrán kell átmennie, és ott van. Ezt a távolságot szülői engedéllyel képes megcsinálni, mint mi gyerekkorunkban. És képzeljétek el, hogy kellett. Egyszerűen kapott egy ilyen, nem tudom, beírást a gyerek, hogy kérem a szülőt, hogy biztosítsa, nem tudom, hogy milyen feltételeket. Én lehet, hogy akkor Kapott. iratnám ki az iskolából a gyermekemet. Oké, de várjatok, nincs más opció. És mit talált ki apuka? Megvan a Nokia 6110-es, ami még bent volt a sarokban, és még mindig működött. Na, azt megkapta a gyerek. Még működött. És itt adnám vissza a szót. Hát erre nehéz nem reagálni. Kövessetek minket a közösségi média csatornáinkon is. A Covid meg egyebek kapcsán nagyon sok gyereknek muszáj volt például telefont adni, meg egy csomó család nem is volt felkészülve arra, hogy egyébként annyi informatikai eszköz legyen otthon, hogy akár egy időben tudjanak a gyerekek ugye az online oktatásban részt venni, és hát van egy olyan irányvonal is, ahol ezt a digitalizációt ezt megpróbálták erőltetni olyan szinten, hogy ugye akár a gyerekeknek is telefonon, meg tableten, meg egyéb módon adnak le tananyagokat, és ez egy nagyon érdekes, és kíváncsi vagyok, hogy ez merre fog menni ez a világ, mert pont itt a cikkünk kapcsán is én is egy elég nagyot pálfordultam ebbe, hogy minél kevesebb digitális eszköz, minél több fizikai könyvet, és minél több olvasást kellene a gyerekeknek erőltetni egy csomó dolog miatt, tehát nem most a magyar irodalom erőltetése lenne a cél, hanem maga az olvasás, meg a szövegértés, meg egyéb dolgok. És hogy kötelező telefont kapni a gyereknek, hát ez nehéz ügy. Főleg az, hogy tényleg ilyen szempontból azokon a telefonokon még nem is lehetett mondjuk ilyen típusú tartalmakat nézni. Én hallottam egyébként ennek az ellenkezőjét is, hogy vannak olyan iskolák, ahol viszont sikerült megegyezni a szülőknek, hogy senki nem kap az osztályból telefont, meg a pedagógus is támogatja ezt az egészet, és ők is tök jól megvannak. Szóval igazándiból mindenhol ezt valahogy helyi szinten kellene kezelni. Az, hogy például a gyerekektől elveszik ugye a telefont az iskolába, azt szerintem alapvetően egy tök jó dolog. Erre vannak kutatások például, hogy azokon a helyeken, ahol ezt mérték, mondjuk egy hosszabb időtávon belül, ott elkezdtek a gyerekek beszélgetni egymással, hoppá. Elkezdtek segíteni egymásnak. Kialakultak sokkal mélyebb, normálisabb kapcsolatok. És egyébként persze többen is próbálkoztak, hogy akkor visznek több telefont, meg ilyesmi, de igazándiból nem ez volt a mérvadó, hanem az, hogy javultak az osztályátlagok, javultak a közösség, a segítőkészség, szóval ezt a túlzott digitalizációt, meg ennek az erőltetését én is támogatnám, hogy ezt visszább kellene venni, és egyébként meg ebbe a korba, 13-14 éves korba, vagy 15 éves korba pillanatok alatt felszedik azt a tudást a gyerekek, amit egyébként azt gondol a szülő, hogy ebből most hogyha most kimarad, akkor világvége lesz, és nem lesz. Mondjuk a másfél éves gyereknél nem ez az indok. Tehát ott nyilván meg akar szabadulni attól a gondtól, hogy egy órán keresztül foglalkozzon a gyerekkel, de hogy visszatér... Nekünk is volt ilyen, csak diavetítőnek hívták. Hát nekünk az nagyon ünnep volt gyerekkoromban a diavetítés, amikor volt, mert nekünk is volt, én ezt nagyon imádtam. Igen, mi is meséltünk még diafilmről. Bőrharisnél. És még egy dolgot engedjetek meg, hogy ennek a végeredménye azért az, hogy ez a munkavállalói piacra hogy fog hatni. Ó, hát igen, ez egy sokadik vetülete az egésznek. Igen, és erről még fogunk is ma beszélgetni. De visszakanyarodva, tehát, hogy
én egy olyan szülő vagyok, aki szeretne ebben fejlődni, illetve szeretne védekező mechanizmusokat beépíteni a családban. Milyen forrásból tudok meríteni? Hát ilyen honlapok elérhetőek az NMHH-nak a fő honlapjáról is. Például a bűvösvölgy.hu, ez egy kifejezetten médiaértést segítő, külön gyerekeknek, pedagógusoknak, szülőknek való tartalmakkal. Hogyha már esetleg valami probléma van, akkor érdemes a kékvonal.hu oldalt megnézni. Itt egyébként egy élő telefonos szolgálat is van, ahol akár gyerekek vagy felnőttek, akik mondjuk gyerekeknek akarnak segíteni, tudnak élő emberekkel beszélni. Ők pont most jelenítettek meg egyébként egy statisztikát, ami nagyon durva, mert hogy évről évre több 100%-kal növekszik azoknak a gyerekeknek a száma, akik valamilyen öngyilkossági, önsértési szándékkal felhívják őket, és ők meg próbálnak akár direkt beavatkozással is néha segíteni. Itt különböző kategóriák vannak, de az látszódik, hogy egy emelkedő tendencia van, és ez egyrészt szerintem az országnak a mentális állapotára is utal, másrészt a digitalizáció, illetve a digitális tartalmak kvázi ilyen kontrollálatlanságára is erősen visszavezethető ez. Mielőtt érkezünk oda, hogy a Matrix-nak a hipnotikus gyakorlatairól kezdünk beszélgetni, a félidőt tartanám meg, ami nálunk egy nagy hagyomány, semmiképp nem ússzuk meg ma sem. Beleszövök egy személyes szálat. Eredetileg egyébként a mesékről akartalak titeket kérdezni, de hát itt az adás előtt kiderítettük, hogy Ákosnak van egy hobbija, ami pedig a fotózás. És akkor erről szeretnék egy picit beszélgetni, hogy álltok ti a fotókkal, mennyire szerettek fotózni, milyen eszközökkel, milyen témákat. Változott-e ez mostanában? Kezdjem én? Bizony. Légy szíves. Jó. Én azt hiszem 6 éves koromban kaptam az első Smena Symbol fényképezőgépemet. Édesapám is fotózott, meg nagypapám is fotózott, tehát megvan az ő gépe is például. És akkor kérdeztem apukámat, hogy ezt azért kaptam, mert már akkor látta bennem a talentumot, és akkor mondta, hogy nem, csak már baromira unta, hogy mindig az ő gépét kértem el. Úgyhogy nekem minden indult, és akkor onnantól kezdve végigmentem az analóg vonalon, digitális, stb. És most OM Systemet használok, elsősorban ilyen természetfotózásra, meg madár fotózásra. Úgyhogy nekem ez a kikapcsolódás igazándiból itt az IT, meg a NIS2, meg a mindenféle ilyen világból, hogy kiülök így a vízpartokra, lesekbe, ide-oda, és akkor próbálok ráhangolódni ezekre a dolgokra. Zoli? Én még a Canonnál is dolgoztam, és én nagyon-nagyon szerettem. Ott tehát több fertőzése volt ennek a dolognak, a Smena nálam is. Tehát, hogy az első számú fényképezőgép, és ki van rakva. A következő az a G5-ös digitális gép, de a Kodaknak is volt egy, ami az első digitális gép, amit kihozott a Kodak, olyan is volt. De alapjában véve én azt szeretem, amikor valahol vagyunk, mindegy, hogy tömeg van, sokan vannak, kivárni ezt az egy pillanatot, amikor üres. Tehát úgy csinálni egy fényképet egy térről, hogy én tudom, hogy ott elképesztő mennyiségű ember van, de mindig van egy pillanat, amikor nincs senki. És azt az egy pillanatot szeretném megragadni. És így volt olyan kép, ami díjnyertes lett volna, hogyha nem a Canon utazó csomagjából veszem ki a fényképezőgépet gyakorolni. És mert emiatt viszont azt mondták, hogy nem, tehát ez egy profi fényképész, profi fényképező szettel, nem tudom micsoda, de hát nem volt más gép, tehát kölcsönkértem hétvégére. De nagyon szeretem a fényképeket is szeretem, meg a fényképezést is szeretem, és a lakás, ez tele van fényképekkel. Én meg a Biatorbágyi Fotoklubnak vagyok tagja, egyébként FIAP bronz, meg Almafosz Silver fotóművész diplomákkal bírok, ami egy ilyen jó sok évnek a fotózása, pályázása, meg egyébieknek az eredménye. De ez egyébként csak ilyen rankóság, tehát ez különösebben nem jelent. Ha valaki elég sok képet csinál, akkor statisztikailag is lesz köztük jó. De viccet félretéve, szóval tényleg ez ilyen életforma lett nagyjából. Külön kell választani a családot meg a fotózást, mert együtt nem működik a kettő. Ezt is sikerült megtanulni, de hál' Istennek ezt a feleségem jól tolerálja, úgyhogy ő enged mindig, hogy menni akarok. Szerencsére engem is. És képzelj, ezt egy történetet elmesélek, a fotózás és generációk közti különbség. Most nem arcoskodok azzal, hogy hol voltam,
de hogy egy olyan természeti adottságnál, ahol vízesés van. És jött egy fiatal hölgy, hát szerintem 21-22 év körüli, fényképezett a telefonjával, mint minden normális, és szelfizett. Majd előkereste a felhúzhatós gépét, amiben összesen 36 darab fénykép van, és csinált egy darab képet. És azt megkérdeztem tőle, hogy de hát ez meg ugye elkezdtünk beszélgetni, és mondta, hogy az van, hogy ő visz a világban bárhova utazik, visz magával egy filmes gépet, és az ő fejében úgy lassul vissza, hogyha megkeresi azt a pillanatot, ami azon a filmes gépen elkészített képhez tartozik, mert azt elő is hivatja. Hát igen, annak volt értelme. Tehát, hogy nem, oké, hogy a digitálissal elképesztő mennyiségű képet csinál, és azon rajta van, de hogy ő egy olyan pillanatot csinál a filmes géppel, amit viszont elő akar hivatni. Uh-huh. Akkor ahhoz nagyon értelik kell, hogy az jó legyen. Ugye? Azt nem tudod visszanézni, ugye? Hogy mi lesz. Igen. Laci? Ezt már nekem is megvolt még kisgyerekként. Én egyébként messze nem tettem bele ennyi energiát, mint ti, viszont mégis nagyon szeretek vele foglalkozni. Engem az mozgat meg, hogy milyen arányokkal, milyen fényviszonyokkal tudok rögzíteni egy hangulatot, és amikor valaki másnak vissza tudom adni azt a hangulatot, aki szintén ott volt, vagy egy olyan kiragadott, vagy kinagyított részét annak az eseménynek, vagy történésnek, ami tényleg egy ilyen trigger tud lenni, egy ilyen szikra, amiből visszabontható az egész nap, vagy az egész esemény utólag is, annak én mindig nagyon örülök. Hogyha ez valaki másnak is ad hozzá, ez egy nagyon jó. Kinek van meg a Walter Mitty titkos élete? Nekem. Nekem nincs. Azt meg? Nézd meg, az jó történet. Mindenféleképpen egy jó történet. Van benne fényképész, és egy hópárduc, és aminél nem kattintja el, mert hogy a fejében akarja, hogy legyen. Igen, 17-ben volt szerencsém egy családot kísérni Szentföldön, 2 hétig, kérték, hogy őket fotózzam, tehát így elvittek magukkal. És amikor bementünk a Szent Sírba, na ott volt az, hogy ott apuka mondta, hogy fotózzál, mondtam, hogy nem, most itt nem. Igen. Ezt tényleg azt ott meg kellett élni. Szerintem sikerült megpihennünk. Ezt a nehéz témát én visszanyitom. Beszéltünk szülőkről, beszéltünk gyerekekről, beszéltünk cégekről, és beszéltünk az NMHH-ról is. Egy picit a detektálásról szerintem érdemes lenne még. Hogy egyrészt a gyerekeink életében ki hogyan tudja detektálni azt, hogy akár bántalmazás van, akár ki van téve ezeknek a kognitív veszélyeknek. Másfelől meg mondjuk a technológiai szolgáltatók, cégek, tartalom szolgáltatók, és így tovább esetében hogy lehet detektálni, kvázi szabályozói oldalról akár, vagy bűnüldözői oldalról, hogy ott most be kéne avatkozni. Az előbb beszélgettünk egy picit fotózásról, és itt visszanyitnám ezt a gyerekek felé, mert egy érdekes beszélgetésem volt rendőrökkel egy pár hónappal ezelőtt, és ők mondták, hogy ugye a gyerekeknek onnantól kezdve, hogy telefonjuk van, azon fényképezőgép funkció is van, és ők mindent fotóznak. WC-be, itt-ott, bárhol, mindent. Tehát rengeteg kompromittáló kvázi fotó van gyerekeknek az eszközein. És hát ők ezt sajnos, mert hogy azt gondolják, hogy ez milyen jó poén, ugye néha küldözgetik is egymásnak ide-oda, illetve szintén rendőr kollégák mesélték, hogy külön iparág épült rá arra, hogy gyerekeket, ugye ezt a groomingnak hívják, hogy behálózni, utána megzsarolni ezzel, hogy akár ilyen meztelen fotókat küldjenek magukról, vagy társukról, vagy ilyesmi. Ráadásul ezt a törvény is elég szigorúan szabályozza, tehát még ha gyerek is küldi ilyen fotót másnak, vagy publikál közösségi médiában, 3-5 évig terjedő szabadságvesztéssel is lehet sújtani akár, ők ezt nem tudják, és csak akkor szembesülnek vele, amikor már megtörtént ez a baj, vagy valamelyik szülő mondjuk egy feljelentést tett, és akkor jön a rendőr is elviszi az összes telefont az osztályból, és akkor pillanatokat össze lehet rakni a képet, hogy akkor ki volt ebbe érintett, meg ki nem. Na és erre, ez egy iszonyatosan nagy probléma. És hát erre elkezdtek technológiák fejlődni, hogy hogyan lehet ezek ellen védekezni. És az egyik, amit így most már több cég is alkalmaz, egyrészt a Microsoft fejlesztett ki egy úgynevezett FotoDNA nevű olyan eljárást,
amivel lehetőség van arra, hogy akár az ilyen fotókról is, ami már kompromittálódott intim fotó, készüljön egy olyan új lenyomat, ami nem egy hagyományos hash, tehát nem mint a kriptográfiában, hogy bitről bitre végignézi, és akkor ugye a sértetlenség ellenőrzésre használható, hanem egy sokkal komplexebb idézőjelben új lenyomat készül, ami tónusokat, színeket, arányokat, formákat, egy csomó mindent figyelembe véve meg tudja azt csinálni, hogyha ugyanez a kép megjelenik valahol, mondjuk a dark webben, vagy egyéb ilyen megosztó oldalakon, akkor az bejelez. És erre kialakultak olyan rendszerek, most már azt hiszem 3-4 is fut így a világba, ahol, hogyha valaki kiderül, hogy őt egyébként akár ilyen abúzus érte, vagy kizsaroltak tőle intim fotót, akkor ezzel akár a fotó DNA-val, az erre alapuló szoftverekkel tud készíteni egy új lenyomatot magáról erre a képről, tehát nem magát a képet küldik be a rendszerekbe, hanem magát ezt a hash-t, és onnantól kezdve ezt a képet nyomon tudják követni, hogy hol jelenik meg, tudják kérni ugye a szolgáltatóktól a törlést, rendőrségi eljárást tudnak indítani, stb. Tehát ezzel több cég is foglalkozik, most már több szervezet, van, ahol Kanadában is hatóságilag csinálják, ezt fejlesztettek erre rendszert. Hát ezek a cégek a rendőrségeknek dolgoznak gyakorlatilag. Hát igen, viszont ugye több forrásból ők is szedik ezeket az információkat össze, de gyakorlatilag a technológia alapja az nagyjából a működés az ugyanez, és például a kanadai ilyen típusú rendszerről olvastam most nemrég, hogy ők már ilyen 50 millió ilyen képleszedést, ilyen szolgáltatói törlést kértek az elmúlt időszakban, szóval rengeteg ilyen van. Ez például egy jó eszköz lehet erre, de ez az utóélet, tehát sokkal fontosabb lenne a megelőzés, az, hogy ez ne történjen meg. Erre pedig mind az Android, mind az iOS világában szintén ad már megoldást, vagy nem megoldást, de egyfajta proaktív védelmet a fejlesztők. Az iOS-en is iPhone-okon be lehet állítani például olyan érzékeny tartalom keresést, amit hogyha bekapcsol az ember, és mondjuk a gyereknek a telefonján, és hogyha mondjuk akár egy ilyen saját maga által készített meztelen kép, vagy egyéb, vagy letöltött, vagy videóban látott, azt hiszem videóban még talán nem működik, de fotókon meg egyéb helyeken, ha ilyen képet tapasztal az eszköz, akkor kihomályosítja. Tovább gördülnék egy kicsit arra, amerre Zoli már tett egy lépést a munkavállalói világ felé. Ugye, hogy szépen az óvodáskortól a junior munkavállalóig minden korszakban viszonylag nehéz terep a digitális eszköz használatnak ez a sötét oldala. És ahogy ugye Zoli mondta, van erről egy cikketek. Ebből akartam egy picit idézni, amit itt az IT Business-be írtatok. A korai digitális jelenlét másik súlyos következménye az azonnalisághoz való hozzászokás. A streaming szolgáltatások, a játékok, a videóplatformok és az algoritmikus tartalomajánlók ugyanarra az élményre tanítják a gyermeket, minden rögtön elérhető, minden azonnal jön, minden inger folyamatosan pótolható egy másikkal. Nincs várakozás, nincs csend, nincs unatkozás. Ez nekem nagyon tetszett, hogy ezt ilyen tömören összeszedtétek, mert egyébként ezek így azért elérhető információk, hogy ez mind tény. Tehát, hogy a helyzet is tény, meg a hatása is tény. Ezen nem szeretnék vitat nyitni. Viszont, hogy mi lesz, hogy ebből kisebb szókincs, ahogy mondtad, gyengébb szövegértés, figyelemzavar, már az óvodáskorban ez nagyon jól látszik, és ugye minden ilyen hátrány az igazából halmozódik, mert hogy ha valamit nem tudsz elérni, akkor már azt sem tudod, akkor a következőnél már az is hiányzik, tehát ez valóban nagyon sok. A probléma megoldó képesség is csökken. Tehát nem véletlenül a türelmetlenség. Igen, türelmetlen lesz, probléma megoldó képesség zéró. Agresszió. Igen, agresszió, az a legdurvább része szerintem az agresszió. És nemrég láttam ezt a nagy kedvencem a probléma megoldó képességre, hogy a kávégép, a daráló, megvan, hogy a szemes kávét hogy kell ledarálni, nem? Tehát így megfogod, beleöntöd. Illatára is emlékszem a ABC-ben. És van illat is hozzá társítva, és megnyomod a gombot, és így ledarálja. És a generációk közti különbség, hogy nem tudja kinyitni a zacskót, amikor kinyitja a zacskót, akkor megpróbál egy kanállal belenyúlni, és abból átrakni egy párat, de kell hozzá egy kérdés, hogy mit kell megnyomni ahhoz, hogy elinduljon, és nem érti, hogy miért nem megy, hiszen van egy súlyhatár, ami alatt nem fog az érzékelő működni.
egy kávé darálásról beszélünk, tehát nem atomfizikáról, és ezek a képességek kezdenek el olyan irányba menni, amiben most gondoljunk bele, hogy egy munkavállaló érkezik a céghez. Egy nap múlva meg felmond, mert nem tudsz neki elég ingert adni, miközben adatelemző a munkaköre. Most hallottam a statisztikát, hogy a 15-16 évesek, vagy akár 13 éves korban is most már a 30% AI-t használ így mindenre. És például én szerintem egy tipikus reakció lenne erre, hogy kávégép, ChatGPT, hogy kell kávét darálni. Itt van ez a típuspont, meg hogy mi az lépések. És akkor ettől kezdve meg lesz neki. Úgyhogy a másik ilyen óriási dolog, igen, az AI-ról nem tudom, hogy fogunk-e beszélni. Viszont még erre visszatérve, amit említettél, ezt a türelmetlenséget, meg azonnal minden megvan, és ez a durva, hogy erre pszichológusok vesznek részt például a játékprogramok fejlesztésébe abban, hogy nézik azt, hogy a gyerekek, a tesztalanyok hol veszítik ki az érdeklődést, és oda rögtön betesznek valami triggert, amitől újra visszanyeri a gyerek a figyelmét, és megpróbálják ott tartani a játékprogramban. Illetve ugyanez igaz a közösségi médiára is, hogy amint figyeli mondjuk a TikTok, hogy te milyen tartalmakat nézel, meg mennyi ideig, egy idő után figyeli ezt, és bedob olyan tartalmakat direkt, amitől te újra visszatérsz. Nem tudom, láttatok-e a Social Dilemma című filmet, Netflixen ment egy időben, most már jó pár éves, de abban nagyon sok olyan fejlesztővel beszéltek, akik akkor fejlesztették az Instát, a Snapchatet, Facebookot, egyebeket, és ők is elmondták ezeket a dolgokat, hogy erre direkt figyeltek, hogy például nem tudom, megvan-e nektek, hogy amikor Messengerbe írtál valamit, a másik oldalon elkezd 3 pöttyöt villogni. Amiből te azt gondolod, hogy a másik, de jót reagál, és akkor majd mindjárt írja. Aztán eltűnik. Aztán vársz, hogy most akkor mi van. Aztán megint megjelenik. És hogy ezt direkt építették bele, semmit nem csinál a másik oldal, lehet, hogy meg se nézte, de te ott maradsz az alkalmazásban, és várod, hogy jöjjön reakció. Ugye ez megint az azonnaliság. Tehát én még leveleztem, írtam Mark Hamillnek is például aláíráskérő levelet, és kaptam is tőle választ, de az eltelt 3 hónap. Mire visszajött az aláírt fotó. Tehát ez most már elképzelhetetlen. És ezt direkt építik bele az alkalmazásokba, hogy addig ott maradjál, akkor megnéz egy reklámot közben, és így tovább. Tehát, hogy ez egy nagyon durva pszichológiai manipuláció, és szintén ezek után érthető, hogy a gyerek egy szöveggel teli fekete-fehér képet, ami tulajdonképpen egy könyvoldal, azt így nem fog érdekesnek találni, mert egyébként ezt szintén ezen ledöbbentem, és nem is kaptam szikrát egy ideig, odaadtak gyerekeknek ilyen könyveket, és akkor így megpróbált lapozni, mint ahogy görgeti a TikTok videót, szóval, hogy így egészen elképesztő. Na most szerintem minden esély megvan rá, hogy a könyvolvasók, meg az ilyen mélyére ásó műsorokat hallgató emberek az egy viszonylag szűk szubkultúrává válik. Ennél egy picit praktikusabb és kevésbé cinikus gondolatmenetet még engedjetek meg. Tehát munkaadóként, munkahelyként azzal találkozom, hogy egyre több olyan junior érkezik, aki másnap felmond, mert nem kap elég ingert, meg aki még nem tudja értelmezni a feladatot, amit leírtam neki egy e-mailbe, hogy akkor ezt kérem tőle. De lehet, hogy szóba se tudnám, mert vissza kéne kérdeznie, de azt nem tud, mert hogy csak nyomkodni tud, de kérdezni nem. Na most, ha egyre több ilyennel találkozom, vakarom a fejem, mit tudok csinálni, egy ideig fölveszem az 50 évest, valahogy átképzem, nem tudom, egy idő után pedig alkalmazom az emmit, ugye kérdezted, hogy beszélgetünk most múltam 50 én is, igen. Én is leszek még remélem, sőt, én 80 évesen is szeretnék aktív lenni, igen ám, csak hogy munkahelyként, tehát van egy nyomás ott is, mint ahogy a szülőn is van, hogy használjon automatikus, meg generatív emmi, meg mindenféle eszközt, ami nem ember, mert hogy az kiszámíthatóbb, és elvégzi a feladatot, és mondjuk nem mond fel másnap. Másfelől meg, ugye, hát ha az emmi ilyen, nem tudom, roham léptegmentől előre, akkor mit tudunk csinálni a sok munkanélkülével, aki terem? Biztosan ti is olvastatok legalább egy cikket az alapjövedelem kérdéséről, hogy adjunk az embereknek alapjövedelmet. És akkor itt eljutunk ahhoz, hogy a gépek dolgoznak a munkahelyeken, most a helyet azt hagyjuk, és az emberek meg otthon az alapjövedelemből ülnek a gép előtt, és nyomkodják meg a játék előtt, és játszanak. És akkor licenszet vesz.
Igen, és akkor bennem mindig az mocorog ilyenkor, hogy mit lehet tenni. Tehát, hogy tényleg beszélgessünk erről, ez az egész adás szerintem egyébként erről született, és külön köszönöm a Tigrának, hogy ebbe partnerek voltatok, hogy mit lehet tenni. Tehát mert siránkozni könnyű meg szép dolog, de hogy az nem segít. Ugye vannak ezek a Kémek hídja című filmben is van az orosz főszereplő, hogy igen, az segít. Hát nem. És akkor itt a gyerekek emmi használata kapcsán, ezért HH-nál megint csak az utolsó adat, az 2 évvel ezelőtti haha, de már akkor a gyerekeinknek a 3/4 kipróbált valamilyen emmi eszközt, tehát sokkal előbb kipróbáltak bármit, mint mondjuk a felnőttek, és hogy vajon ebben eljöhet-e egyfajta ilyen fordulat, mint mondjuk a mobilnál is, hogy egy idő után ugye a kisebb korosztály, vagy a fiatal korosztály az oda ment a nagymamához, és megtanította, hogy Nagyi, így tudsz engem felhívni, vagy így tudod megnézni az orvosnak a nyitvatartás, stb. Tehát, hogy kicsit így összehozta az embereket az a technológiai gap, ami ott kialakult. Lehet-e még ebben reménykedni? Én közben addig benyomom a Ready Player One című filmet, ahol pont maga a sztoria a jövőben az, hogy egy virtuális világban kezdik el élni az életet, és bitcoin bányászni, és krediteket gyűjteni, miközben a nagyvállalat csinálja az élményt, hogy minél több kiegészítőket lehessen megvenni, ugye, mint egy rendes játékban. Autóhoz, ruhához, nem tudom, mi ez. De maga az élet az úgy zajlik, hogy hát így a fizikai emberek azok a térben egy ruhába beöltözve haptikus játszanak. Igen, haptikus. És a játéknak a fejlesztője az elrejtett húsvéti tojásokat, ma már erről beszéltetek, és ugye egy csapat a virtuális térben összeverbuválódik, és megtalálja ezeket a húsvéti tojásokat, és ő válik tulajdonossá. És az első szabály, amit bevezet, miután megkapják, és az egyik, hogy... Spoiler jön. De ezt mondd el te, kérlek. Igen, tehát hogy 2 napra ki kell csekkolni kötelezően mindenkinek a virtuális világból, hiszen mégiscsak az a valóság, tehát az a legjobb valóság, az igazi valóság, és nem a virtuális. Hát ezt nem tudom, hogy lehetne most így megcsinálni, amikor egyébként akár munkahelyeken is mindenben IT van most már, meg egyre több helyen ugye akár AI is. Egy időben volt az IT-ra is egy olyan vágyálom, hogy az emberek észre se vegyék, hogy ők tulajdonképpen IT-t használnak. Most ez a vágyálom, hogy észre se vegyék, hogy AI-t használnak. Igen. És ez egyébként szerintem ez az egyszerűbb, vagy ez a valószínűbb, hogy ez meg fog történni. A gyerekek kapcsán meg szerintem ők ebbe szocializálódnak, tehát ők ezt sokkal jobban fogják tudni használni. Egyébként, hogy mennyire érdekli az idősebb korosztályt is. Én például most Tatabányán van egy idősek pedagógus közösség, régi tanáraim, igazgatóim, stb. Vannak benne, és már tartottam neki korábban is előadást, úgy általában IT biztonsági dolgokról, de most hívtak, hogy most menjek kifejezetten AI-ról beszélni, úgyhogy nekik fogok AI-os dolgokat mutogatni, meg mesélni, úgyhogy őket is érdekli, és ez egy nagyon jó gondolat, és ezt én is szoktam javasolni mindenhol, ezt az úgynevezett fordított tanulást. Tehát, hogy akár szülő, és ez lehet idősebb szülő, vagy bármilyen szülő, ha úgy gondolja, hogy a gyereke valamiből többet tud, akár informatikai alkalmazás, vagy platform, vagy bármi egyéb, akkor kezdj el kérdezgetni őt, és próbálj meg megtanulni tőle. De úgy, hogy ezt a gyerek nem fogja feltétlenül egy tanulásként felfogni, hanem élvezni fogja, hogy jaj, de jó, most ő tűnhet okosabbnak, és hogy ő az, aki tudást adhat át akár a szülőjének is, és ez rengeteg előnye. Egyrészt a szülő le tudja szívni valamilyen szinten a gyereknek az agyát, másrészt meg újra elkezdenek beszélgetni, ugye említettük, hogy ez egy óriási nagy hiányosság, hogy egyszerűen se a szókincs nincs meg, se a fogalmi tér nincs meg a gyerekek meg a szülők között. Tehát az a klasszikus dolog, hogy és mi volt a suliban, semmi. Ez a digitális világban is egyébként ugyanígy van, hogy és mit csináltam az interneten, semmit. És akkor ugyanígy, tehát ha nem tudja kérdezni, nem tudja, hogy miről szól ez az egész, vagy milyen alkalmazásokat használnak a gyerekek, akkor itt vége a beszélgetésnek. És ez abban is megnyilvánul, hogy amikor a gyerek kisebb, és még megvan ez a kötődés, hogy a szülőjéhez fordul, ha olyan kérdésre fordul a szülőjéhez, amihez lövése nincs a szülőnek, akkor másodszor már nem ő hozzá fog fordulni. Kövessetek minket a közösségi média csatornáinkon is. Van egy nagyon jó
weboldal, az a neve, hogy protectyoungeyes.com. Ott van 2 szekció, az egyik digitális eszközökről szól, ahol a szülő meg tudja nézni, hogy ugye a világban mindenféle milyen olyan digitális eszköz, amit gyerekek használnak, és hogy lehet például szülői felügyeletet beállítani rajta, mennyire veszélyes az, vannak különböző ratingek, mennyire vannak a szexuális ragadozók, egyebek, és van egy másik aloldal, ahol meg azok az applikációk érhetők el, amiket a gyerekek most használnak. Tehát egy ilyen egy nagyon hosszú oldal, és nagyon sok olyan ikonnal és alkalmazás névvel, amiről a legtöbb szülőnek halvány fogalma nincs, hogy egyáltalán létezik. És ott meg tudja nézni ugyanígy, hogy ez micsoda, mit csinál, hol lehet visszaélést bejelenteni, mennyire veszélyes egy gyerekre, stb. Mit csinál egyáltalán az alkalmazás, és hogyha ez megvan, én azt szoktam javasolni, hogy kezdjen beszélgetni, kérje meg a gyereket, hogy figyelj, te miket használsz, vagy miket használtok mostanában, és akkor meg lehet nézni, a szülő után tud nézni, és ki tud alakulni egy párbeszéd, és ilyentől kezdve már sokkal könnyebb lesz beszélgetni, meg sokkal könnyebb lesz a gyereknek is segítséget kérnie. Ezt hívják aktív jelenlétnek, igaz? Igen. Volt olyan eset a körömben, ahol például Robloxba egy gyereket elkezdett zaklatni egy családon belül, tehát egy ilyen unokatesó kategóriás gyerek, és a szülő beleásta magát az egészbe, és fúra megtanulta az egészet azért, hogy megértse, hogy a gyerekének egyébként milyen problémája van ezzel az egész történettel. Ideig nem kell feltétlenül eljutni, de ez egy jó példa arra, hogy sajnos most már muszáj ezekkel a dolgokkal is foglalkozni, mert egyébként a gyerekek nagyjából reggeltől estig a digitális világban is léteznek, és ott tartják a kapcsolatot, ott élik az életüket, és ugye arra megy a világ, hogy ott rendelünk kaját, cipőt, mindent, szolgáltatásokat, zenét, ott kommunikálunk, úgyhogy egyszerűen muszáj ezzel foglalkozni. Jó. A kérdésem, hogy van-e olyan kérdés, amit nem tettünk fel, de akartál volna róla beszélni? Milyen meséket vagy hallgattam gyerekkoromban? Ja, hát ez csak azért vicces, mert van otthon, remélem még megvan egy kazetta, ahol apukám olvasott fel mesét, és ezt fölvette, rögzítette. Volt egy kazettás akai rádiós magnó. Ő annak idején 70-es években nagyon sokat járt Libanonba, ilyen vízügyi dolgokat építgettek ott, és az egyik mese, ami nekem megvan, hogy apukám mesél, és rádióra is hallgattuk vissza, az Ali Baba és a 40 rabló. Úgyhogy lehet, hogy nekem ez az egész security dolog, innen jött, hogy én már 2 évesen is az Ali Babára meg a 40 rablóról hallgattam mesét. De egyébként én imádtam olvasni, rengeteg könyvem, és most van egy olyan új hobbim, hogy ugye annak idején szétolvastam a könyveket, tehát lapokra estek szét. Ismerős. És most hajtom azokat a könyveket az antikváriumokba, amiket akkor én szétolvastam, és most így igyekszem megvenni őket magamnak, hogy újra meglegyenek. Úgyhogy egyre több ilyen könyvem van otthon. Hely az már nincsen nagyon a könyveknek otthon, de ezt valahogy meg lehet orvosolni. A végszót kérek szépen, hogy mondjuk szülőknek egyet és IT szakembereknek egyet, hogy miben muszáj jobbnak lennünk már mondjuk mától kezdve. Beszéltünk arról, hogy AI, meg hogy hogyan tudjuk használni, meg a munkavállalók és generációs különbség. Szerintem elképesztően nagy potenciál van abban, hogy megtanítsuk kritikus gondolkodásra a kollégákat. Ne higgyen el mindent első látásra, amit az AI ad, hanem kérdőjelezze meg, és akár használjon 3 AI-t, és a 2 AI, 3 AI között tegye fel ugyanazt a kérdést, és meg fog lepődni, hogy mennyivel másabb válaszokat fog kapni bizonyos helyzetekben. Igen, ez egyébként mint akár gyerekeknek is, meg felnőtteknek is, meg munkavállalóknak is a kritikus gondolkodás és a forrás ellenőrzés, hiszen a hibrid háborúkban, meg az információs hadviselésben ez az egyik kulcs, hogy dezinformálás, illetve ugye most már mesterséges intelligencia generált tartalmakkal való befolyásolás. Úgyhogy ez tényleg a jövőnek az egyik kulcsa, és én nekem még szerintem annyi, hogy tényleg próbáljunk meg a gyerekek fejével gondolkodni, meg a gyerekeinkkel együtt. Nem kell az őszintükre elérni, mert az úgyse fog sikerülni, hiszen óriási előnyük van, de hogy partnernek tekintsen minket a gyerek, mert akkor fog hozzánk fordulni majd, hogyha bármi problémája van. Hát, hogy ez mennyire előny, az egy másik adásba fog beleférni. Ma ennyi dolognak tudtunk a mélyére ásni. Ákos, nagyon köszönjük, hogy eljöttél. Én is köszönöm, nagyon jól éreztem magam. Köszönjük szépen.